Üdvözlök mindenkit, a mostani videó témája a narcisztikusok és a pénzfüggőség. A narcisztikus személyiségzavar egy komplex és nagyon mélyen gyökerező pszichológiai állapot, amely számos aspektusában különbözik a normál, egészséges, tipikus emberi viselkedéstől és érzelemvilágtól. A pénz és az anyagi javak iránti vágy, inkább már függőség, a narcisztikus személyiség egyik központi jellemzője. Ennek megértéséhez fontos megérteni, hogy a pénz az önmagában az nem egy rossz dolog, tehát számos pozitív szerepe van a mindennapi kis életünkben, mint például a biztonság, a kényelem, vagy az általános életminőség javítása. Azonban a narcisztikusok esetében a pénznek a jelentése és a szerepe az eltér az átlagos, normál emberéhez képest, és egy sokkal mélyebb pszichológiai gyökerekkel bír. Kezdjünk bele, pénz és a narcisztikusok. A narcisztikusok számára a pénz az nem csupán egy eszköz a saját céljaik eléréséhez, hanem egy eszköz még pluszban az önértékelés és az önbecsülésnek a fokozására. Mivel a narcisztikusok azok egyfajta belső ürességet, állandó frusztrációt, elégedetlenséget éreznek, folyamatosan keresik azokat a külső megerősítéseket és jutalmakat, amelyek átmenetileg enyhítik ezt az állandósult belső negatív érzéseiket. A pénz és a pénz által megszerezhető tárgyak, különféle élmények tökéletesen illeszkednek ebbe a képbe, és akkor most megnézzünk néhány kulcsfontosságú szempontot. Belső üresség és ideiglenes megkönnyebbülés. A narcisztikusok belső világát jellemzi egy ilyen állandósult belső üresség, belső frusztráció, elégedetlenség érzete. Ez az üresség, ez nagyon mélyen gyökerezik náluk, és sokszor a korai, gyermekkori negatív élményekre vezethetőek vissza, ahol az érzelmi szükségleteik azok nem megfelelően lettek kielégítve. Az ilyen belső üresség állandóan arra készíti a narcisztikusokat, hogy külső forrásokból próbáljanak meg egyfajta megkönnyebbülést találni. Tehát mindent a külső környezetből kell kinyerniük. Miért? Azért, mert önmagukból nem tudnak sajnos kinyerni semmit, nincs oda bent senki. Tehát a pénz által megszerezhető tárgyak, különféle szolgáltatások, beszéljünk a tárgyakról, luxusautók, drága ruhák, exkluzív utazások, ezek ideiglenes boldogságot és megkönnyebbülést nyújthatnak nekik. Tehát ezek a vásárlások és élmények mondhatni, hogy egyfajta ideiglenes, mondjuk az, hogy érzelmi injekcióként működnek, amelyek pillanatnyilag betöltik ezt a belső ürességet. Azonban ez a megkönnyebbülés, ez csak nagyon rövid ideig tart, mivel ezek az élmények, ezek nem képesek hosszú távon megoldani a milyen gyökerező érzelmi problémáikat, így a narcisztikusok újra és újra visszatérnek a pénz és a vásárlás világába, hogy újabb, átmeneti boldogságot találjanak. Menjünk a következőre, folyamatos vásárlások és tárgyaknak a felhalmozása. A narcisztikusok hajlamosak arra, hogy túlzottan sokat vásároljanak, és felhalmozzanak sok felesleges kacatot, tehát a vásárlás mondjuk úgy aktusa az számukra egyfajta terápia, amely átmenetileg enyhíti a belső frusztrációikat és a stresszt is, tehát ezek az emberek gyakran keresik a legújabb, a legdrágább, legexkluzívabb termékeket, nagyon különlegesnek és kivételesnek érezhessék magukat, tehát az új tárgyak és a különféle új élményeknek a megszerzése az ideiglenesen fokozza az önértékelésüket, és elvonja a figyelmüket az állandósult belső konfliktusaikról, a hatalmas belső ürességükről. Azonban ezek az érzések rövidek, tehát rövid életűek, és hamarosan újabb vásárlási kényszert eredményezhetnek, hogy újra megélhessék az átmeneti megkönnyebbülést. Az ilyen felhalmozás, tehát amikor felhalmoznak már maguknak mindent, tehát ez mögött gyakran áll társadalmi elismerés és a csodálat iránti vágy is, mivel a luxustárgyaknak a birtoklása, felhalmozása mások szemében növelheti az ő értéküket, hát legalábbis ezt gondolják, mivel magukból indulnak ki,
Végül azonban ez a folyamatos vásárlási ciklus, ez soha nem tudja tartósan kielégíteni a milyen gyökerező érzelmi hiányaikat, és csak további stresszt és frusztrációt okoz számukra. A felhalmozott tárgyaknak a száma az egyre inkább nő, de a belső üresség és az elégedetlenség érzése az megmarad náluk. Munkamánia és pénzhajszolás, ez a következő pont. Sok narcisztikus személyiségzavarral küzdő embernél megfigyelhető, hogy munkamániás, perfekcionista, mivel a munka és a pénznek a hajszolása a számukra az nem csupán az anyagi szükségleteiknek a kielégítését szolgálja, hanem az önértékelésük és az önbizalmuk egyik fő forrása is. A karrierjükben elért sikerek lehetőséget adnak számukra, hogy elismerést, csodálatot szerezzenek, ami megerősíti az önbecsülésüket. Az anyagi javaknak a gyarapodása és a pénz általi hatalomérzés az tovább fokozza az önértékelésüket, hiszen ezek az emberek, ezek az anyagi javak és a pénzügyi siker alapján mérik a saját értéküket. A munkában való elmélyülés és a pénzkeresés az segít nekik elkerülni a belső üresség és az elégedetlenség érzetét, amely folyamatosan gyötri őket. Ez a munkaorientált életmód ugyanakkor egyfajta menekülési mechanizmus is, lehetővé teszi számukra, hogy elkerüljék a mélyebb érzelmi problémák és a belső konfliktusokkal való szembenézést. Azonban ez a megszállottság megfigyelhető náluk, hogy hosszú távon kimerültséghez, kiégéshez vezethet, mivel a folyamatos elismerés iránti vágy az soha nem elégíthető ki teljesen. Végső soron a munka és a pénznek a hajszolása, ez csak ideiglenesen enyhíti a narcisztikusok érzelmi szükségleteit, nem nyújt számukra tartós megoldást. A narcisztikusok és a pénz imádata, a narcisztikusok számára a pénz iránti imádat és függőség az egy mélyebb pszichológiai és érzelmi alapokon nyugszik, mint az átlagos, egészséges, normál emberek esetében, ennek pedig több oka is van, tehát itt már előbb beszéltem, de akkor átvesszük egy kicsit újra, hogy mindenki számára világos legyen. Önértékelés és önigazolás. A narcisztikusok önértékelése az a külső tényezőkön alapul, a pénz és az általa megszerezhető státuszszimbólumok, mint például a drága autók, a nagyon drága luxusotthonok, exkluzív kiegészítők, ezek egy lehetőséget adnak számukra, hogy mások csodálatát és irítségét is kivívják. Ez az elismerés ideiglenesen fokozza az önértékelésüket és az önbizalmukat, tehát az ilyen státuszszimbólumoknak a birtoklása mások szemében növeli a társadalmi értéküket, ami rendkívül fontos a narcisztikusok számára, akik állandóan úgy érzik, hogy folyamatosan bizonyítaniuk kell a saját értéküket. Természetesen nem minden ember irigykedik rájuk, de tudjuk, hogy ők magukból indulnak ki. Következő a határtalanság érzése, tehát a narcisztikusok állandóan úgy érzik, hogy ők nagyon különlegesek, különböznek másoktól, tehát a pénz és az általa biztosított hatalom és befolyás, az pedig erősíti ezt az érzést. A pénz az lehetővé teszi számukra, hogy különleges bánásmódban részesüljenek, és egy olyan életmódot folytassanak, amely mások számára elérhetetlen. Ez az érzés az exkluzivitásról és a különlegességről megerősíti a narcisztikus hitét önmagában, hogy ő valóban nagyon különleges és elit. Menjünk a következőre, ez pedig a kontroll és hatalom. Hát, mint tudjuk, a narcisztikusok nagyon is hajlamosak a kontroll és a hatalom keresésére, tehát a pénz az pedig egy jelentős eszköz ebben, mivel ez lehetővé teszi számukra, hogy befolyásolják, manipuláljanak ezzel másokat, valamint meghatározzák a saját életüket és a környezetüket. A pénz által megszerzett hatalom segítségével képesek kontrollálni az embereket és különféle helyzeteket, ezáltal fenntartva a saját dominanciájukat és fölényüket mások felett. Mint tudjuk, a kontroll megszerzése és fenntartása az létfontosságú a narcisztikusok számára, mivel ezáltal képesek elkerülni az érzelmi sérülékenységet és a belső bizonytalanságokat. Menjünk a következőre, elismerés és a csodálat keresése. Az elismerés és a csodálat iránti vágy a narcisztikusok egyik alapvető motivációja. A pénz és az általa megszerezhető látványos tárgyak, élmények, mint például drága nyaralások, exkluzív események,
fényűző, éles stílus egyfajta lehetőséget adnak arra, hogy mások figyelmét és elismerését azt megszerezzék. Az ilyen típusú bezsebelt elismerés és csodálat azt táplálja a narcisztikusnak azon igényét, hogy nagyon különlegesnek, figyelemre méltónak érezze magát. Az ilyen külső megerősítések ideiglenesen enyhítik a belső ürességüket, de hosszú távon soha nem képesek ezek betölteni az érzelmi hiányokat, így a narcisztikusok újabb és újabb elismerésre vágynak, tehát feneketlen kút. Összefoglalva ezt az egészet, a pénz és az anyagi javak iránti vonzalom és függőség a narcisztikus személyiségzavarban szenvedők számára mély pszichológiai szükségleteket elégít ki. Tehát fontos megjegyezni ismét, hogy a pénz az önmagában az természetesen az nem rossz dolog, és nincs abban semmi kivetnivaló, ha valaki szereti és értékeli a pénz által nyújtott lehetőségeket, azonban a narcisztikusok esetében hát a pénznek a szerepe az már teljesen torzított és félreértelmezett. Számukra a pénz és az anyagi javak azok nem csupán eszközök a saját céljaik eléréséhez, hanem az önértékelésük, az önbizalmuk és az érzelmi stabilitásuk alapvető pillérei, mivel önmagukból nem tudnak kinyerni semmit. Az állandó vásárlás, a munkamániásság és a pénz iránti úgymond megszállottság, ezek mind-mind azt mutatják, hogy a narcisztikusok számára hát a pénz az önértékelésük és az állandósult belső frusztrációik és ürességük enyhítésére szolgál. Ez a torzított értelmezés hosszú távon azonban nem képes megoldani a belső ürességüket, a frusztrációikat, így folyamatosan újabb és újabb anyagi javakra, újabb elismerésre vágynak, tehát mélyen belül mindegyik narcisztikus az él-hal a pénzért, egyes narcisztikusok viszont sosem tudják ezt megteremteni maguknak, mert egyszerűen nincsenek meg a képességeik hozzá. A grandiózus, nyílt narcisztikusoknak vannak úgymond a legjobb esélyeik, hogy a karrierjükben egy magas szintre tudjanak lépni, tehát megvan bennük a kellő elszántság, van bőr a képükön, mondhatni, hogy szinte mindenhez, képesek bárkin átgázolni, nem törődnek másokkal. Ennyit a narcisztikusokról és a pénzfüggőségükről. Ha hasznosnak találtad, akkor nyomj egy lájkot, csatornámon pedig nagyon sok videó van már, több mint 300, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét, én köszönöm a figyelmet.